Az idő nagyon fontos az emberi életben, mert soha nem áll meg. Ha elmúlik egy perc, az már nem jön vissza. Minden pillanat csendben telik el. És ez alakítja az életünket. Az emberek tanulásra, munkára és pihenésre használják az időt. Ha jól osztjuk be az időt, az segít egyensúlyt tartani az életben, és befejezni a feladatokat. Az idő segít a fejlődésben is, mert így tudunk új dolgokat tanulni. A mindennapokban órákat és naptárakat használunk, hogy tervezni tudjunk. Az idő mindig megy előre, és emlékeztet minket, hogy minden nap egy utazás része. Az idő nagyon fontos az emberi életben, mert soha nem áll meg. Ha elmúlik egy perc, az már nem jön vissza. Minden pillanat csendben telik el, és ez alakítja az életünket. Az emberek tanulásra, munkára és pihenésre használják az időt. Ha jól osztjuk be az időt, az segít egyensúlyt tartani az életben, és befejezni a feladatokat. Az idő segít a fejlődésben is, mert így tudunk új dolgokat tanulni. A mindennapokban órákat és naptárakat használunk, hogy tervezni tudjunk. Az idő mindig megy előre, és emlékeztet minket, hogy minden nap egy utazás része.